Itt vagyunk Budapesten, a 3. kerületben, Rókahegyen. Itt fogok neked mutatni egy 3 szintes családi házat. Egyébként milyen gyorsan lehet ide kijutni, mivel lehet bejutni a városba? Tudsz erről néhány szót szólni? Igen, a Csillaghegyi hévmegállóhoz 8 perc sétával tudunk eljutni, vagy a 106-os busszal könnyedén bent vagyunk. Hát akkor fél óra alatt benn vagyok a belváros közepén. Igen, igen. Kocsival hogy tudok megállni? Kocsival van lehetőség megállni a garázsban, de akár fedett parkolót is ki lehet alakítani, hogyha esetleg úgy van ja, tényleg, igen, a kocsik száma a családban. Így van, így van. Na, kíváncsi vagyok. Nézzük meg ezt a 3 szintes családi házat. Egy szép nagy térbe lépünk be, ez az előszoba, ahol megérkezve megpihenhetünk, leakaszthatjuk a kabátunkat. Azért az elég ritka, hogy ablakos előszobába érkezünk, nem? Ablakos, panorámás előszobába. És milyen helységek vannak még, amik... Innen nyílik az amerikai konyhás nappali, egy tágas fürdőszoba és egy külön WC. Nagyon jó. És ugye a feljáró és a lejáró is természetesen. Szuper. Oké, nézzük meg a lakást akkor. Most vagyunk az utcaszinten, ez egy 40 négyzetméteres nappali, ahol végig galéria vesz minket körül. Ez fantasztikus ez a tér. Tehát a galéria is megemeli az egészet, de a kilátás az meg lenyűgöző. Olyan, mint 2 festmény a falon. Igen. Mint 2 kép. Nem is beszélve egyébként a kandallóról. Ez működik? Igen, ez működik. Ez egy hangulatkandalló, működőképes, azonban mindenhol padlófűtés van, amit a hőszivattyú biztosít. Hőszivattyús az egész ház, a fűtésrendszer és minden. Így van, így van, így van. És amellett pedig ugye a konyhával egybe van nyitva a nappali. Igen, tehát hogy az egész család együtt tud lenni, amíg a főzés zajlik, addig az étkező rész itt most itt található, illetve a nappalival együtt így. És akkor itt át tudunk menni a konyhába, ami az igazi amerikai konyhás nappali. Aha, tehát nem az, amikor be van nyomorítva a nappaliba a konyha, hanem egy térben van. Így van, így van. Nagy ablakos ez is, szintén, tehát világos, jól szellőztethető. Ez a terasz beépíthető? Igen. Akkor ide is ki lehet pakolni valami. Igen, akár egy kis asztalt, igen, tehát ott is meg tudsz reggelizni. És ugye itt a konyhából könnyen tudsz tálalni, a 6 fős étkező garnitúra is elfér. Mi van a konyhában? A konyha az gépesített, sütő, tűzhely, elszívó, és megvan a kialakítása a beépített hűtőnek, illetve a mosogatógépnek. Aha, tehát akkor innen egyből kipakolok az asztal. Mondjuk ez a 2 hűtő lehet, hogy fölösleges, nem? Attól függ. Hát ha sokat esznek, akkor nem, de én azt gondolom, hogy nagyobb lesz a tér, hogyha ezeket kipakoljuk. Igen, nagyon igen. Szép, nagyon szép. Tehát így mégis együtt van a család, tehát anyuka főz, vagy az apuka főz, és rögtön rálát a gyerekekre. Oké, fantasztikus, pazar. Most vagyunk a családi ház legszebb pontjába, azaz a tágas teraszon, ahonnan a panoráma pazar, ellátunk egészen a Békás-megyeri híd, Békás-megyer, Megyeri híd, hát amíg a szem ellát, addig mi mindent jól lehet itt látni. Igen, a teljes agglomeráció előttünk van gyakorlatilag. Igen. És itt egy saját nagy kert van. Igen, amíg nem jöttél, hintáztam a tulajjal. Ez a hint, ez működik? Igen, igen. Egyedi, ilyet még nem láttam. Majd megmutatom. De hát a terasz is óriási. Igen, itt akár tudunk rakni jacuzzit, kerti grillezőt, nagy rattambútorokat, tehát itt nem kell, jaj, nem fér el ez a bútor vagy ez a bútor, mert ide bármilyen bútor be tudsz rakni. Így van. Aha. És jól látszik a 3 szintje is a háznak, illetve hogy mennyi erkélye van, vagy milyen nagy területű erkélye. Igen, majd felmegyünk oda is, ha annak a szobának van a saját terasza, végig ablakos, tehát fényes, világos, és alattunk található egy pince is. Az ingatlannak saját kertje van, gyümölcsfákkal, fügefa van elő, itt vannak cseresznyefák, tehát hogyha valaki kertészkedni akkor itt lehet pálinkát főzni, na. Oké. Már tilt. És akkor menjünk fel az emeletre, a galériára, ahonnan nyílik a 3 hálószoba és a fürdőszoba. Nézzük. Itt található egy szintén erkélyes szoba, ami világos, napfényes,
és mindegyik szobából zöldre nézünk, panorámára. Itt egy fürdőszoba, ami szintén ablakos, bidével. Jó nagy. Óriás zuhannyal. És ilyen szép kilátás van a fürdőszobából. Igen, azért az ritka. Itt is van egy szoba. Ami panorámás. Ami szintén panorámás. Tehát egy videóban lehet mondani a panoráma szót 1000-szer, mi azt most ki fogjuk maxolni. Igen. Okay. Akkor akkor még itt is van egy szoba? igen, azért annál egy kicsit több, de gyere mutatom. Oké. Ó, te jó ég! Atya úristen! Ez egy szülői háló, saját terasszal. Még megnézem a szobát is, de hát ez a panoráma lenyűgöző. Hát ez fantasztikus. Igen. Hát ez fantasztikus. Békásmegyer, a Megyeri híd. Hát bármeddig ellátni, de ekkora panorámát ritkán látunk. Ez egy teljes körpanorámás igazából, arra is panorámás. Egy olyan teraszon állunk, ahol ha rossz irányba nézek, még az is panorámás. Igen. És közben itt, ahogy kinézek, mintha egy városmakettet látnék, játékautókkal. Igen. Ez hihetetlen. Ezt a szobát választanád? Azt hiszem, igen. Illetve még hiszem biztosan igen. Igen. Egybe van a szoba az erkélye, tehát teljes a kapcsolat, és ide akkor is kiülhetek, hogyha esik az eső. Igen. Havazik, ha fúj. Miki, hogy tetszett az ingatlan? Engem lenyűgözött. A terei, a beosztása, az adottságai, szuper adottságai, a lokáció, ez mind-mind lenyűgözött. Szuper, én is így gondolom, hogy ha ön szeretne egy hasonló ingatlant, jöjjön el, nézze meg, mert a videó gyönyörű lesz, de nem fogja tudni visszaadni ezt a milliót. Várom megtisztelő hívását.